benneteket. Mai vendégem Kapitány Ági, sok szeretettel köszöntelek. Szia, Ági! Szia, Mali, köszönöm. Már volt nálam Ági, úgyhogy aki nézett videóimat, azok tudják, hogy ki is Ági, de ha nem láttátok, akkor bemutatnám őt. Ő parapszichológus, vakvirágterapeuta, numerológus, a lényeg. És hát azért jöttünk ma össze, mert neki is átadnám a könyvem egy példányát, de nagyon fontos info, hogy hát valamiért Ágit választottam, hogy az utószort megírja a könyvemhez. Én ezeken nem szoktam gondolkodni, hogy miért. Tehát jön egy ilyen sugallat, és akkor Ági, megírod? És akkor Ági azt mondta, hogy megírom. Úgyhogy így lett, néhány gondolat a könyv végén található Ágitól. Akit érdekel, hogy mit írt, az meg tudja rendelni a könyvet majd. Szerintem most már, hát az előrendeléseket már mind kiküldtem, úgyhogy e-mailbe küldjétek a megrendeléseket. Kedvezt. Nagyon szépen köszönöm. Olvasni fogom. Most nem érdekel, mert itt az asztal túloldalán vagyunk. Timinek adtam egy puszit Áginak. És a gyertya fel. Igen, azt szeretném. Ugye mindenkinek írtam bele egy pár sort, Áginak is írtam, nyugodtan olvasd el, igen. Mert mindenkinek egyedi sorszámmal, addig nyugodtan olvasgassál. Egyedi sorszámmal adtam ki a könyveket, de nem úgy, hogy megválasztottam, hanem egyszerűen sorban, ahogy küldtétek a megrendeléseket, illetve ahogy bejönnek a címkék, én nem változtatok semmit, tehát mindenkinek sorszerűen, és hát Ági élet a mesterszám a 11-es. Miért gondoltál a 11-esre? Nem, tehát ez jött neked, tehát ezt kapta Ági, tehát nem én választottam, így jött sorba, leírtam, hogy kik azok, akik kapnak ajándékkönyvet, ki az, aki ugye a megrendelésre, és hát nyilván a legelején osztottam ki azokat, akiknek szántam egy tiszteletpéldányt, úgyhogy a 11-es számot adtam Áginak. Hozzáteszem, akinek elküldtem a szimbólumokat eddig, vigyázat, mert a szimbólum elkezd dolgozni. Tehát volt olyan, aki visszajelzett, hogy a 3-as számmal megindult egy olyan kommunikációs roham számára, hogy hát ezt nem is tudja hova tenni. Úgyhogy vigyázat, mert onnantól kezdve elkezd működni, mint egyfajta úgymond beavatásszerűség. És a 11-es micsoda, ugye? Egy-es 2. Igen. De ugye a 11-es mesterszám, viszont ugye az 1-es a felegyenesedett emberjelképe, a napnak a száma, a vezető. Ugye azt mondja, hogy légy vezetőt, mutass utat másoknak is. Viszont egy nő esetében ez nem biztos, hogy jó, mert ugye a férfiak nem nagyon szeretik az erős nőket, a mai világban meg már minden nő is majdnem erős, de hogyha összeadom a 11-es számot, akkor mit kapok? 1 meg 1 a 2. A 2 minek a száma? A holdnak a száma. A holdnak a száma ráz a hideg mindenhol is. Nagyon köszönöm. Tök jó. A szürke eminenciás, aki okosan irányítja a férfit. Most ezt lehet, hogy többen fogják látni ezt a videót, és nem biztos, hogy mindenkinek tetszeni fog, de egyszerűen a 2-es számban ez rezeg. Na, hát akkor azért kaptad a 2-es számot. Éppen ez a dilemmánk. Egyébként egy picit beszélgettünk itt a videó előtt, hogy miről is fogunk beszélgetni, de aztán elment a téma baráti beszélgetésbe, hogy napszerű voltam. Talán legalább elmondhatom 2 évtizedig. Miután már minden tönkrement, a magánéletem, az anyagi életem, az egészségem, a lelki világom és minden egyéb, akkor jöttem rá, hogy ezért valamit kell magammal kezdeni, mert így nem lehet tovább csinálni, mert minden bedől gyakorlatilag, kész katasztrófa. És ennek a megdolgozásáról szól a könyv, de azért kíváncsi lennék Ági véleményére, és sok mindenben nem értünk egyet, de ezt is megbeszéltük, hogy nem baj, egyáltalán nem baj. De sosem haragszom. Máshogy működik asztrológusként, mint én parapszichológus asztrológusként. Én inkább a lélekkel, a szemmel, extraszenzorikával dolgozom, te ugye a pontos direkciókkal, a pontos bolygóállásokkal. Tényleg nagyszerűeket tudunk vitatkozni, de aztán általában meg tudjuk egymást győzni, hogy jó, neked is igazad volt ebben, de azért ugye erre figyelj, és igazából egymást építjük, segítjük ebben, pontosan. És azért bizonyos mondatok megragadnak, megkapnak, és azért is beszélgettünk ugye a nőről, mint holdról, mert ugye a nőnek holdnak kellene lenni egy párkapcsolatban. Ugye a férfi a nap, a teremtő nap, aki vezeti aki vezeti az életet és teremti a pénzt, a nő pedig a hold, a befogadó kellene, hogy ápolja a családi hagyományokat, a tűzmelegét fenntartsa. Na ez az, de hogy ezt most hogy oldod meg? Tehát hogy oldjuk ezt meg? Megváltoztak ugye a szerepek, és ugye nagyon sokszor a nő a nap,
Így van. És ezzel, bocsánat, hogy ezt mondom, elveszem a férfinak a férfiasságát, ami hozhat bizonyos fizikai síkon manifestálhat betegségeket, nem működöm tovább, elvesztem a munkámat, nem találom a helyem, nem tudok pénzt keresni, a hölgy viszont sikeres, ő termeli a bevételeket, a férfi ettől rosszul érzi magát, rettentő nehéz szerintem holdnak lenni a mai világban. Addig, amíg még Vénusz van meg Mars, még akkor is, ha egy pár, mondjuk házaspár, és nincsenek gyerekek. Én azért számtalan olyan házaspárt láttam, akik nagyon sikeresek a hivatásukban, egy helyen is dolgoztak, mind a ketten egyetemen tanítottak, és tudatosan nem vállaltak gyereket. Szerintem még, ahogy a könyvben el is mondom, szerintem ott még egész jól működik, nem? Az, hogy hivatás és a párkapcsolat. Ott van a gond. Vagy hát nem gond, az a baj, nem kéne, hogy gond legyen, de onnantól gond van, hogyha születik egy gyerek. Hogy ezt a felosztást hogy oldják meg, és ugye a mai kor, hát hogy mondjam, szelleme azt sugallja, hogy mindenki tud mindent csinálni, mindenki tud mosogatni, mindenki tud menni az oviba a gyerekekért, mindenki tud főzni, mindenki csinál mindent, csak akkor az a baj, hogy mindenki se nem férfi, se nem nő, vagy férfi is, meg nő is, tehát, hogy, de nem ezek az erősségeink, és az a probléma, hogy hiába esetleg amit én az ügyfeleimnél, nem tudom, majd te elmondod, hogy te is hogy látod, amit én a sikeres női ügyfeleimnél látok, hogy vagy a párkapcsolat, ugye, vagy a gyermekekkel való kapcsolódás sérül, vagy ha egyik sem, akkor jön az egészségügyi sérülés, vagy bármilyen egészségügyi probléma. Tehát a végkimenetel az mindenképpen negatív. Te hogy látod ezt? Nyilván te is nagyon sok nővel beszélgetsz, úgy, ahogy én. Egyébként férfiak is jönnek hozzám, és megmondom őszintén, hogy a férfiaknál hasonló a probléma. Nem férfiak. Ők meg frusztráltak attól, hogy nem tudnak férfiak egyszerűen lenni. ugye a szexuális csakrája, a gyökér csakrája nem működik, nem érti, hogy miért nem működik, ő úgy érzi, hogy mindent megtesz. Így van. És ugye amikor mögé nézünk, vagy esetleg ugye megmondja a párja keresztnevét, mert én arra bekapcsolok, és hol csúszik el, tudja, ő is tudja, de nagyon nehéz tenni. Mert ugye manapság már sajnos a mai világban a pénz a fontos, az anyagiak, a bevételek, az ingóságok, az ingatlanok, az, hogy minél többet termeljünk. Nem kell például szerintem egy pár esetében, hogy gyermek legyen, amikor fiatalok. Majd amíg ezt meg nem veszem, amíg nem lesz házam, amíg nem lesz autóm, addig nem vállalok gyereket. A mi korunkban nem volt ilyen. Sem a szüleink korában nem volt ilyen. Teljesen más most már, mindenki független, mindenki a saját biztonságát akarja megteremteni. Sajnos nem gondolkodunk együtt. Mindenki csak maga és csak a digitális teljesen leválasztottan gondolkodunk, igen. Csak én vagyok, mintha senkire nem számíthatnék. Nincs kommunikáció, nincs érintés, nincsenek valódi közvetítések. Egyszerűen... Szerinted össze lehet fésülni a régi idők tradicionális mintáit a mai modernkori mintákkal? Én pont arra gondoltam valamelyik nap, ugye nekem 3 felnőtt fiam van, hogy én nagyon szerencsésnek érzem magam, hogy nem most kellene szülnöm. És én nem irigylem azokat a fiatalokat, akik ma szülnek. Jó, ez is egy érdekes megközelítés, mert ők meg nem tudják, hogy mi volt a mi korunkban, és hogy mit mondhatjuk azt, hogy és a háborúban, mit tudom én, akik a háború alatt születtek. Na, igen, azért igen. Sose volt ez olyan egyszerű kérdés. Tehát azt gondolom, hogy nagyon nagy kihívás a mai társadalomban szülőnek lenni, mert mivel egy mókuskerékben élünk, mindenki teper, rengetegen tele vannak terhekkel, és nincs idő odafigyelni a párunkra, a gyermekünkre. Nincsenek szakkörök, nincsenek hobbik, csak a munka van, hazamegyek, beesem az ágyba, max még nézek, nem tudom, párfutó hirdetést, és utána kisül az agyam, és pihenek. Viszont az agy, a torony, ahogy én hívom, nem regenerálódik, nem tud töltekezni. Nem engedem meg, hogy töltsenek. Oké, de a megoldás akkor csak is egyfajta önfeláldozói motiváció, hogy visszalépek, lemondok, hajlandó vagyok lemondani valamennyi anyagi bázisról, vagy bevételről annak érdekében, hogy ugye, hát nyilván azt gondoljuk a biztonságnak, hogyha minél több pénz van, és akkor erről hogyha lemondok... Nem a biztonságot az anyagiakban kellene megélni, én azt gondolom, hanem önmagunkban. És hogyha te magad már egy pozitív kisugárzást bocsátasz ki a külvilágnak, akár férfinak, akár nőnek, máshogy rezegsz, más a befogadás is.
Nem De ilyen nyilván egyszerű, kell tudom. az anyagi Persze, hogy biztonság kell, is. kell. Igen. Csak hát a régi időkben azért könnyebben megelégedtek a nők azzal, amit a férfiak teremtettek, és ugye a kasztok szigorúsága miatt egy paraszti család sose akart nemessé válni, vagy mit tudom én, polgári családdá válni. Nekik volt 3 tehenük, volt egy kis földjük, és ezzel meg tudtak elégedni. Az a baj, hogy ugye a kasztok is elmosódtak teljesen, Nincs alapja. és aki jobbágynak született, és nemesi kasztrendszer szerint szeretne élni, ott teljes a katyvasz, és végül azt se tudja, hogy merre az előre. Vagy, szóval nem tudom, én nem tudom egyelőre a megoldását. Látok, több párkapcsolatnál látok, és ami nagyon szomorú, és lehet, hogy több videómat nem nézik meg a hölgyek, de nem baj. én vállalom a véleményemet. Így van. Az, hogy a hölgyek nagyon hajlamosak arra, hogy kizsákmányolják a férfit. Például egy vállás esetében van, nem tudom, 1, 2, 3 gyermek, és több 100 000 forintot kérnek gyermektartás. Nem az apának a úgymond problémája, hogy az anya még mit vállal be a gyermek Így van. életébe, hogy És lekösse. legtöbbször ugye a nők hagyják ott a férfiakat, és akkor hogy is van ez? Tehát én egyedül akarom nevelni, de azért segíts hozzá azokhoz a vágyaimhoz, amit én be akarok teljesíteni. De egy párkapcsolaton belül szintén azt látom, nem kell ahhoz, hogy gyermek legyen, vagy elváljanak. Egy nő milyen? Nagyon sok nővel találkoztam, aki inkább azt preferálja, nagyon csúnyán fogok fogalmazni, hogy eltartsák. Ugye manapság már mi a divat? Ugye a műszempilla, a műköröm, a minden is mű, és ugye a szerencsétlen férfi, bocsánat, tisztelet a teremtés koronáinak, lapátolja haza a pénzt, ugye megadja az ehhez való eszközöket, támogatja a nőt, és utána csodálkozik, hogyha bizonyos dolgok nem működnek. És még több kell, nem elég, és már elveszítjük a saját személyiségünket. A másik Szerintem ez a oldalon, szomorú. másik oldalon viszont tele vagyunk olyan hölgyekkel, akik 2-3 diplomával, 2-3 nyelvvizsgával, elképesztő 15 év tanulmányal a hátuk mögött, a közgazdászok, a jogászok, az ügyvédek, a mit tudom én, tehát olyan cégvezetők, marketingigazgatók, saját vállalkozással, még építőipari vállalkozásban is láttam hölgyeket. Ők viszont pont az ellentéte ennek, ők viszont úgy gondolják, hogy mindent maguknak kell megteremteni, és De mások is félnek, értékelik a pénzt. igen, de félnek kiadni a felelősséget a kezükből, de Persze. ezáltal túlságosan túlvállalják Sokat magukat, vállalnak, igen. túl nagy felelősséget vesznek fel, túl nagy terhet vesznek fel, és igazából előbb-utóbb összeroppannak ez alatt a De teher a alatt. saját magunknak támasztott követelményeknek megfelelés szerintem kihívás és nagyon nehéz. Mert nyilván, hogyha már elérsz egy szintet, nem mész alá. Hát ez az. Nem mered kiadni a Így kezedben, van, mert így nyilván van. nem bízol meg benne, nem úgy csinálja, nem azt hozza vissza, amire te vágysz, vagy esetleg be is csap, mert ugye tudjuk, hogy a mai világban sajnos már ez is nagyon jelen van. Nem tudod lerakni a lantot, nem tudod elengedni a gyeplőt. Én azért szoktam mondani, azzal nagyon vigyázzatok, hogyha egzisztenciát teremt egy nő, saját lakása lesz, már saját kocsia lesz, kiskutyája lesz, kis cicája lesz, eltartja magát, akkor baj van, onnan elköltözni nem akar egy férfi, ezt hiszen megteremtette a gyönyörű otthonát, de viszont ha egy férfi költözik hozzá, akkor milyen férfiak mennek oda? Hát akiknek nincs lakásuk, akik albérletben vannak, őket szoktam, elnézést kérek, ilyen zsákos Frodónak hívni, tényleg elnézést kérek minden férfi embertől. Én azt gondolom, aki érti ezt a videót, és a mi szintünkön van, semmit nem vesz sértésnek, ha nem Oké. érti. Én azt gondolom, remélem, Nagyon hogy érti, reméljük. miről beszélünk. Tehát akkor csak olyan férfiak fognak az életébe kerülni, ugye, akiket támogatni kell. Tehát mi ennek a megoldása? Nagyon nehéz, ugye onnantól már a 35 évesen megteremtettem az egzisztenciámat, és van egy másik férfi, akinek szintén megvan, hát csak úgy működik, hogyha elkezdünk közösen dolgozni, ugye el kell adni azokat az ingatlanokat, azokat az ingóságokat, és összekölteni, és együtt. De itt ugye már kiadom a felelősséget a kezemből, ugye a kiszolgáltatottságot fogom jobban megélni, ezt viszont nem akarják a mai nők. Tehát valami fajta ördögtől való dolognak gondolják a kiszolgáltatottságot, holott egy párkapcsolatban mindenképpen kell, hogy legyen kiszolgáltatottság. Igen. Csak csúnya ez a szó. Igen, de meg lehet élni szépen, én azt így mondom, van, így okosan, van, így van. meg lehet élni. Erről is És beszélnek nem akkor, kiszolgáltatottságnak minősül, de mégis
a sors szempontjából, az analógia szempontjából, Pipa, bocsánat, hogy így fogalmazok. Hát több-kevesebb sikerrel ezt próbálom meg a könyvben kifejteni, hogy lehet ennek a megoldását megtalálni, hogy egyfajta szeretetteli, önként meghozott döntés alapján legyünk kiszolgáltatottak. Jól tud, hogy egy férfi például érzelmileg kiszolgáltatott a párjának, mert akkor minden erejével azon lesz. De ha ez kölcsönös és szeretetteli és egymás emeléséről szól, akkor azért nem egy olyan veszedelmes. Akkor nem akadályként élik meg. Még egy pár mondat, csak annyit szeretnék, még ami így a nők kapcsán nekem bejön, vagy gondolatként besiklik, hogy én nagyon nagy tisztelettel nézek föl a nálam idősebb generációkra, a nálam idősebb hölgyekre, akik még tényleg egy teljes, azt mondani, de engem rettentően töltenek. Az emlékek, az élmények, az ő látásmódjuk, ahogy megítélik a mi világunkat, a mai fiatalokat. Ők még miben gondolkodnak, és nem én meg te van, hanem a házasságban mi, mint az én szüleim, abszolút mi, tehát mindent együtt gondolkodunk, együtt megyünk, együtt tervezünk. De ebben van egy szép szabadság is, ugye én is voltam férnél. Én azt gondolom, hogy egy jó kapcsolat úgy működik jól, hogyha teljes egyenrangú félként kezeljük a másikat, és nem folyton meg. Ugyanúgy vannak közös programok, de ugyanúgy vannak külön programok is, és a másik ezt nem féltékenységként, irigységként vagy bosszúként éli meg, mert tudja, hogy nekem az jó. És nyilván a szép keretekről beszélünk, hogy nem szabad megfojtani a másikat, és megváltoztatni sem, nem is tudnánk egyébként szerintem. Igen, és a férfiaknak is egy kis zárójelbe, egy felkiáltójel, hogy ezért, amikor a hölgyek valóban kiszolgáltatottak otthon, szülnek egy-két gyereket, és néhány évig ugye nem termelnek, mert hallottam már ilyen úriembert, aki 3 gyerekes, 3 pici gyerekkel volt az édesanyja otthon, és hát folyamatos volt a szekálása, elnézést, hogy ezt a szót mondom, hogy mikor hoz már valamit a konyhára a hölgy, de ezen felül mindent neki kellett otthon csinálni. Tehát a teljes háztartáson gyerekek, és még dolgozzon és teremtsen. Tehát mondtam ennek a hölgynek, hogy ez az úriember ezért nem nagyon van képben, mert ha elkezd teremteni, akkor gyerekeket valószínűleg neki kell majd intézni, vagy a babysitter intézi majd. Ez az egyik, amit akartam, bocsánat, még mondani, Ági, de mondj nyugodtan, és akkor még egyet nem, csak az, hogy ez szintén elég nehéz, és én azt gondolom, mindenki szinte megtalálja ugye a kulcshoz a megfelelő zárat, szoktam ezt mondani, tehát a párját, hogy valószínűleg a hölgy is akkor hasonló lehet, aki hagyja, vagy aki ezt tűri, vagy az is lehet, hogy társfüggő, és úgymond szemet huny bizonyos dolgok felett. Nagyon sok társfüggő. Hát már a határon volt, hogy innen lépni fog, mert hát ugye ez állandó stresszt okoz, tehát ebbe tényleg bele lehet betegedni, hogy egy olyan élethelyzetet követel a társunk, amit nem tudunk megoldani. Még amit azt szerettem volna mondani, ami régen azért, és ez a hold kapcsán nagyon fontos, hogy azért a régi, akiket mondtál, hogy ugye idősebb generációs, mennyire jól működnek, azért a hold, az a női terület, az otthon, és az otthon vezetése, az mindig is a nők feladata volt. A férfi a külvilágban vezet, ott állja a sarat, és ott dolgozik, és teszi a dolgát, de az otthonban attól függetlenül, hogy nem a nők teremtették ugye az anyagiakat, vagy legalábbis nem a nagy részét, mégiscsak ők vezettek és ők irányítottak. Na akkor is baj van, hogy férfi ezt ki akarja venni a nő kezéből, és az otthoni dolgok terén nekünk ez volt a fő konfliktusunk, most elmondom őszintén a gyermekem édesapjával, hogy bár én is teremtettem, de az ő otthonában éltünk, és azért minden az szerint kellett, és úgy, ahogy azt ő elképzelt, és ahogy ő az ő vezetése alatt, irányítása alatt gondolta jónak. Ez baj. Akkor is baj, hogyha a férfi a lakás, a férfi az otthon, akkor is a nőnek az otthonában kell vezetni, a férfinak pedig minden mást a külvilágban. Én úgy gondolom. Válaszolod, hogyha most itt teremne egy tündér, és megkérdezni, hogy Melinda, melyik korba mennél vissza, mint nő? Mit válaszolnál?
Az őskorba. Ugyanezt érzem én is. Az őskorba. Nem azért, mert a barlang és... Nem, hanem azért, mert a család teljes egészében együtt élt. Tehát a nagy kolónia egy helyen élt, mindenki mindenkiről gondoskodott, erről is pont írok a könyvben, vagy a könyvben. A gondoskodás által felébred az érzelmi kötelék, azok is meg tudták élni a családérzést, akiknek esetleg nem született gyerekük, mert a másik sátorba vagy a másik barlangba ott élt az unokatesó, a testvér, a nagybácsik, nagynéni, az egyiknek 10 gyerek született, a másiknak nem született, mindenki mindenkiről szeretetesen gondoskodott, az otthon, mint olyan, egy nagy egységként, az érzelmi analógiákban, egy kommuna volt. Így van, tökéletesen tudták élni a nők a holdat, a férfiak a napot, gyűjtögettek, halásztak, vadásztak, ugye a férfiak kívül. Így van, de a mai világban például el tudod képzelni, vagy el tudnád képzelni, hogy nem tudom, az anyósoddal, a nagynénéddel, valakivel együtt élnél? 2 napon belül szerintem megölnétek. Igen, tehát, mert ma már leválasztottak a családok, és azért szoktam mondani, hogy miért nem működnek jól a holdi analógiák a családterén, egyszerűen mert szétköltöztünk. Tehát más országokban él 3 gyerek van, mind a 3 más országban él. A helyi adottságok, az, hogy nem vagyunk egy helyen, egy területen nem élünk, már ettől kész. Tehát ettől már bukott az analógia, innentől vége van. Igen, az őskor, hát biztos akkor sem volt egyszerű, mert nyilván... Egyikor sem egyszerű, szerintem sem, de hogyha lenne egy ilyen időkapszula, visszamennék és megnézni magam, hogy ott Ágnes mit csináltál. Egyetértünk. Hát valószínűleg, hogy azért sokkal stresszmentesebb volt az élet. Igen. A más dolgok jelentettek stressz nyilvánvalóan. Hát, ha tudtok jó ötleteket, nyugodtan kommenteljetek a videó alá, hogy lehetne ezt jól megoldani. Szívesen beszélgetünk más témákról is ennek kapcsán. Van még valami, amit akarsz mondani? Igen, annyit szeretnék mondani, és ismét rá ez a hideg könyvet, és nagyon köszönöm a 11-es számot, mint 2-es. És igyekszem, ugye 2-es, igyekszem nőként élni, holdként élni. Nap mint nap teszek érte, nehogy azt higgyétek, hogy nekem ez így megy. Tehát minden nap tenni kell érte. Most már azt gondolom, csak tudatosan lehet visszatanulni azokat a régi mintákat. Ugye tudjuk, hogy mit kellene tenni, van egy adott élethelyzet, és abba próbáljuk meg belepasszírozni. Így vagy úgy több-kevesebb sikerrel. Különböző kis korlátokkal és buktatókkal, igen, ilyenkor veszünk egy nagy levegőt, elszámolunk 3-ig, és dolgozunk és visszajövünk valami. Igen, próbáljuk. Hát nektek is ezt kívánom, vagy ezt kívánjuk sok szeretettel, és akkor én azt gondolom, hogy a könyvvel kapcsolatban már nem lesz több videó, most már megmentelek titeket ettől, hogy tovább kelljen ezt hallgatni. Nyilvánvalóan fogok még beszélgetni, meg majd tervezek egy olyan, hát azt nem tudom, hogy élő vagy online beszélgetést, ahol esetleg azoknak, akik a könyvet olvasták, kérdéseik vannak. Biztos vagyok benne, hogy sok hölgy csatlakozna, hát több élettörténettel, kérdésekkel. Szerintem ez egy jó, még az is lehet, hogy élőben, de ez már csak szeptemberben, tehát nyáron most mindenki nyaral, pihen, szana szét vagyunk. Meg is fogom élni, igyekszem. Igyekszünk, megígérem. Tényleg, dolgozunk rajta mi is, higgyétek el, hogy minden nap dolgozunk.